Na. Csóró vagyok marha, csak gyufám van. Jó, az. Nincsen öngyújtórási pénzem, mert vannak egy aramfiam. Annyira tett meg mindent, elvitt a kertből. Alumhordókat, milyen minden. Jó volna most. Nem baj. Figyelj, gázolaj van, majd jöjj haza úgyis. Figyelj, van gázolaj, még van 50 hektár föld alatt. Hát gyújtsuk már rá, köbben van meg. Na, ne szarjál be. Na, tényleg még öngyújtóm sincs. Na. Szín már jobban nem érzem, bazd meg. Beszóltam. Szia. Na. Na figyelj. Drága kisfiam, ha én csináltalak, azért mondom. Most vettem 3 apillát, 3 színbe. Kéne választani. Meg van egy kis, figyelj csak, ez a romett. Tudod, ahol lehetne, ott a túljárok partján lehetne motorozni. Vettem azt is 2, melyik tetszik neked? De most éppen nyertem oda otthon, csak rágyújtok már. Az a baj, kéne alumínium hordó, most éppen szert gyártok. Abba kéne. Alumhordóba veszik át. Nem etán, nem botikémiából, nem metán, jó. Majd elmondom. Hallja, figyelj, nagy baj van. Csak ízületes vagyok. Itt a Sanyi barátom. Ő segített be a kocsmába, hogy egy rohadt szarkólát, meg ide. Dongó kéne, hogy kimennek a hobira. Papáék meghaltak, tudod. Tudom, nem gál vagy másokról egy hál' Istennek, meg különben utánálak a gálból. Csak mondom tovább. Nem voltam én tolvaj sose. Hát te az voltál apáddal szemben. Én a papáitól tudod, mit hoztam el? A nevemet. Tehát valami értét összegyűjtöttem 20 év alatt a kertbe, minden loptad. Küldjél már nekem egy kis mopedet, vagy valamit, a 2 dongó helyet, bad meg, jó? Szevasz. Figyelj, tudom meddig van. Milyen vagy Szokolai? Figyelj már. Szokolai dugtam még, amikor megszülettél te. Szerencsétlen. Így boldogan, jó? Segítség, nincs kenyére pénzem, bad meg. Itt éhezek. Sanyi, ha nem az... Sanyi, most adtál 10 000 kenyér, igaz? Ja. Isfiam, mi lesz én velem? Te nélküled. Édes jó. Na.